Sziasztok! Na tehát, mit tud a fegyver? Mint egy ICS-41, azt hiszem az is 2500 g, és ez is megközelítőleg annyi, ilyen 2,5-2,6, biztos, hogy nyilván egy picit nehezebb, hiszen ezen a rassos elő, vagy valamennyit azért súlyban nyom ahhoz képest. De mondhatjuk, hogy igazából ugyanarról a fegyverről is beszélünk. Tehát ez egy ICS-49, az egy ICS-41 volt. Ugyanúgy, ahogy ebbe is egy 375-ös cső van, az ICS a saját csövét használja, nem valami third party-t, tök jók alapból, elég nagyok az ablakok is, akár más hoprendszert is be lehet építeni a sima kis lenyomósokon kívül. Split gearboxos természetesen le fogjuk krónozni, de M100-al jön, úgyhogy ilyen 370 környékén lehet. Na, nézzünk bele, hogy mégis azért mit tud. Szedjük szét! Ezek vágóképek voltak. No! Igen. 3/4-es henger, ugyanúgy műanyag rugóvezető, műanyag nózi. Volt múltkor egy kérdés ezzel kapcsolatban, hogy hát nem gáz, hogy nem ógyűrűset küldnek? Nem. Teljesen jól működik így, és nyilván lehetne ógyűrűs nózit küldeni, meg csapágyas rugóvezetőt és így tovább, de én úgy gondolom, hogy így is kategóriáját tekintve, mivel pontosan van minden egyes termék elem kiöntve, teljesen jól működik. Nincsenek akkora a kézagok, nincsenek akkora erlékek benne, egyszerűen nincs rá igény. Nyilván, ha akarod, cserélhetsz benne, de mindig azt szoktam mondani, hogy out of the box termék. Én úgy gondolom, hogy amíg működik, addig nem is érdemes szétszedni igazából. Elektronika tekintetében sincsen semmi fejlesztés. A hoprendszer ugyanúgy műanyag. Én ezt még mindig jobban szeretem, erről beszéltünk múltkori videó kapcsán kicsit hosszabban, hogy miért. Ha nem láttátok, akkor nézzétek vissza. Most nem kívánok azért még egyszer belemenni. Szerintem jobb. Felvétel! Gyárilag előre van vezetékelve. Kis Tamiával adják még mindig, erről szerintem addig nem fognak leszokni, míg az 1 tonna el nem fogy Tajvanba. Késős biztosítékot kapunk, hogyha kell egyébként, akkor elég könnyen meg lehet oldani, hogy szétszed, és a helyére bármilyen más csatlakozót tegyél. Én ennek ellenére a biztosítékot mindenképpen javaslom, vagy egy fetet, vagy valami olyan elektronikai védelmet, ami a motornak és az egyebeknek nem árt. Megnézzük krónóval, hogy mennyit lő, de igazából ennyi lett volna. Hogyha kérdésetek van, akkor írjátok meg kommentbe, természetesen válaszolunk, segítünk. Találkozunk legközelebb, sziasztok!